De most a sapkától csak korpos lettél. Tudod, a tökéletes. Én elküldtem. Igen, ha gondolod, elől is megfésül. Figyelj, te csinos vagy. Hátul is, Panda? Hátul is? Mi lett a felcipője? Arabban jött ki, igen, a bácsi az udvarra. Tessék, Panda, visszakaszod, és én utána be fogom kenni az arcodat egy picit, jó? Gyere, veszek innen két krémet, a tiédből, Panda. Gyere, hozz oda a tükörhöz, és bekenem az arcodat, mert kicsit kifújt a szél, tudod? Ott a szádnál, igen, és egy picit, figyelj, az ujjacskádra rakod. És megkérlek, hogy ide a pofikádra, másik oldalra, és kend el rajta, jó? Hogy nagyon ügyes vagy, szemedbe bemenjen. Még egy kicsit igazítok rajta. És a kezedet dörzsöld be. Olyan jól. Nagyon finom illat, ugye? Jó.